Szent Isten! Te elloptad a pénzt? Éppen csak villamosjegyre. 70 000 korona villamos jegyre? 30 villamosjegy kell! Szóval Csaba Gyöngye. Csaba Gyöngye, mi? Megöllek! Csak a csapat, mindig a csapat, az az átkozott nyomorult futballcsapat! Jaj! Csaba Gyöngye! Csaba Gyöngye! Orbán. Nagy egy. Miatov. Nagy kettő. Kelemen. Kövesség tartalék. Bikácsi. Színes. Vallai a kapus. Sebestyén. Puttinger. Drugics. A Csaba Gyöngye az a Csaba Gyöngye. Csak ugyan, azt hittem, hogy az Arzenál. Most aztán mindent bele, de... Hát ez. Most már semmi sem akadályozhat meg bennünket, hogy feljussunk az első ligába. Nekem már megvan a tippem. Mert kell egy csapat. Kell. Orbán! Sebestyén! Kelemen! Vallai.
Gyerünk, fiúk! Mozgás! Kifelé! Hát mi a háború? A háború a burzsóá társadalom túltermelési válsága. Harc az újabb piacokért, a világ újrafelosztásáért. Mi tehát a burzsóázia érdeke? A háború! És mi a proletáriátus érdeke? A béke. Hány fajta társadalmat ismertünk meg az osztályharcok során? 5 félét. No, mi ez az 5 féle? Ős közösségi kommunizmus. Rabszolgaság. Kövesi! Miattov! Föl, le, egy, kettő, föl. Drugics bácsi! Bénari. Megjelent a friss újság, a friss újság! A nagy per, melynek hősei Hitler és Ludendorff! A nagy per és hősei Hitler és Ludendorff! A nagy per és hősei Hitler és Ludendorff! Ki az a Hitler? Csókolom, Ede bácsi. Szervusz, Mikácsi! Régóta itt vagy? Nem, csak most jöttem. Miért csak most jöttél? Na jó van, fogd a labdát. Szervusz. Na, megetnél. Villamosjegy. Villamosjegy. Annyit azért még mondhatok, hogy az Orr is gyalog járt tréningre. Mióta lakik az Orr Óbudán? Pardon. Tüzsi. Hú.
Neked az Orr Gyuri, ez nem Gyuri! Érted? Minarik ede! Minarik ede pályabérlő! Minarik ede! Minarik úr! Minarik úr! Most mire várunk? A csodára, érted? A csodára. Könyörgöm, verjük meg őket. A végrehajtókat megverni, te teljesen megőrültél. Hanem... Azt mondtam, hogy holnap mindent kifizetek. Eltetszik adni közülünk valakit? Ugye nem? Ede bácsi, ne! Sed legyen már az úristen itt neki! Minarik ede pályabérlő nem tartózkodik itt! Az állam nevében! A dresszeket pedig elvisszük. Te ki vagy? Sebestyén középcsatár. És te? Te mit játszol? Bal összekötőt. Hallottál te az Opic Gabiról? Na látod, azt tudod faltolni. Csak éppen megnyomott valakit finoman, elegánsan. És az illető 10 perc múlva összecsuklott a pálya szélén, mi? És te? Mikácsi. Jobb szélső. Aztán, ha a védelem előre vágja a labdát, akkor azt te elcsíped, mi? Ellenállhatatlanul törsz a kapu felé. Ellenállhatatlanul. Te? Ki vagy? Kövesi. Tartalék. Vallai, a kapus. A kapus? Volt egy kapus Angliában, akit úgy hívtak, hogy Robinson. A pisztolya oda volt akasztva a kapufára, mert megesküdött, hogyha egyszer mégis bekapja, aztán egy mérkőzésen bekapta a gólt. Valahogy nem tudta kifogni azt a lövést. Aztán a halántékához illesztette a pisztolyt, és puff! Azóta Angliában minden mérkőzésen 1 percre leáll a játék. 1 perces gyászszünetet tartanak Robinson emlékére. Csókolom, Ede bácsi. Szervusz, Mikácsi. Csókolom. Szervusz. Mi az? Még nincs nyitás.
Ez a léliangés. Egy bőgőmasina. Másul sem ér, csak bőg. Paramount produkció. Az első felvételeket még Lubitsch Ernő rendezte. De később George Fitzmaurice, a NASA hajó rendezője vett át a munkát. Senki sem tudja, hogy miért. Azt mondják, a Lubitsch megbetegedett. Ugyan már. Egyszerűen félreállították. Erről van szó. Lubitsch. Félreállították. Az ember talán észre sem veszi. Miért? Kitesz adja egy csapatot? Vagy egy kapust? Ki tudja. Manapság csak a pénz számít. Régen odadobtak valakinek egy trikót, vagy egy stoplis cipőt. A pejsliüket kitették, hölgyem. A pejsliüket. Igen. Játszottak. Hát ennek vége. Mondjak még valamit? Meg van métejezve a levegő. És milyen áldottak ezek a görlicék? Unják. Leri a képükről, hogy unják. Hattyútolok meg inkább csirketollak. Úgy látszik, ma már a filmen se törődnek az ilyesmivel. Mert kérdem én az Isten szerelmére. Miért áll be valaki abba a kapuba? Pénzért. Mégis meddig akarsz gyalogolni? Vallai Péter, a Csaba Gyöngye kapusa. Ha! A pénzért! Pénz. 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 Ahó, öreg cimbora! No csak, Minarik, milyen jó kedve van. Mitől van magának ilyen jó kedve? Jó kedv? Kinek van itt jó kedve? Végrehajtókat küldenek rám. Mindent tönkre akarnak tenni. Itt nincsenek véletlenek. Csak hogy én nem vagyom magam, érti? Nem és nem. Pénzt kell szereznem sürgősen. Kölcsön? Nincs több türelem. Legközelebb megállsz a kis nyiszlett előtt, és vagy megkapod a 30 villamos jegyet, vagy pá ede! Punktum! Nagy művésznő, talán a legnagyobb. Vegye le. Persze a mély Murray az egészen más. Tegye fel. A Murrayért valósággal őrjön. Az üzlet pedig üzlet, ugye? Az. Mit mocsag itt maga? Üzlet? Van magának fogalma arról, mi az üzlet? Kocsma, kupleráj, már az sem az igazi. A puceráj, uram, szörmében szabad tönkre menni, aranyban is, ecetben is, de egy pucerájon egyszerűen nem lehet tönkre menni. Kivéve persze Minarik Edé, akinek ilyen életvitele van. Nekem tavasszal fel kell hoznom a Csaba Gyöngyét az első ligába. Az egész Csaba Gyöngye egy köpés. Egy semmi. Na? Mire kell a pénz? A Csaba Gyöngye jövője. Minarik magát pompolják, magát kiszipolyoz. De most van egy olyan kapusom. Egy aranybánya az a fiú. Az. Ez azt hiszi, hogy nincs érdeklődés. Hogy más csapatok nem is érdeklődnek utánad. Hes. Hogy te már gyökeret eresztettél a Csaba Gyöngye kapujába. Hes. Például ellenőrzi maga rendszeresen a testsúlyát. Fogyott, lötyög, Minari, maga már nincs is. Mondja, miért adjak én pénzt egy olyan embernek, aki már nincs is? Viszontlátásra.
És hová tűntek a trénerek, ezt mondja meg nekem. Turner Pipi. Az üzérek és felhajtók atya. Turner Pipi, aki csapatokat hoz össze és csapatokat szed szét. Olykor már úgy tűnt, hogy egy csapat, mint a bajnokság nagy esélyese indulhat az új szezonban. De akkor Pipi kipöccintette a jobb összekötőt, mint egy gyufaszálat. És a csapat egyszerűen összeomlott. Kérdezem én, hogy hol lenne a hely ennek az embernek? Melyik nagy csapat élén kéne, hogy álljon ez az ember, akit sokan csak úgy hívnak, hogy a mosodás? És aki filléres gondokkal küzd. A szövetség örök szégyenére. Tánc! Hová lett Király Tivadar, aki nagyjá tette az Atalantát? Ez egy kérdés volt, mosodás. Ki tette nagyjá az Atalantát? Ez egy kérdés. Ki tehet nagyjá egy csapatot? Te, Pipi! Te és senki más! Azért az sem volt kutya, mikor a Pipi Temesvárról hozott balhátvédet az Atalantának. Az Éliást! És amikor a Pipi elindult a tengeren túlra, Egy nagy hajóval átkelt az óceánon, és eljutott Amerikába. Éljen a Pipi! Azaz! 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 Rendben van, mosodás, megnézhetem azt a Huttinger gyereket, bár az Atalantának most elsősorban nem bal összekötőre van szüksége. De hát én inkább a Bikácsira gondoltam, a jobb szélsőnkre. Emlékszik rá? Emlékeznie kell. Miket hoztam én már maguknak? Betonvédelmet, szicíliai védelmet. Ha én most el akarom adni maguknak a Bikácsit. Szóval most csak a Bikácsi. Mi az, hogy csak a Bikácsi? Mert végrehajtókat küldenek rám. Mindenféle végrehajtókat. Pénz. Pénz. Rengeteg pénz. Töménytelen sok pénz. A többieket is el kell adni. Először el kell adni a jobb szárnyat, azután el kell adni a centert és a bal szárnyat, de akkor még hátra van a halfsor és a bekkek. Szabad ember lesz, Minari. Ez a titkok nyitja a csapattól megszabadulni, boldogan élni, míg meg nem hal. Isten őriz, azt nem lehet. Hallgasson rá. A kupaszerceg a jövőbe lát. Nem. De. Maga hogy van a feleségével, Minarik? Az én feleségemnek olyan puha nyaka van. A feleségének olyan puha a nyaka. De egyik éjszaka rászorítom a fejére a kis párnát, és addig szorítom, amíg... Az jó? Az egész világ fejére rá kell szorítani a kis párnát. Mindenkinek. Mindenkinek. Maga egy rossz ember, mosodás.
A jobb összekötő drámai vallomása. Mikor megtudta, hogy eladták mellőle Bikácsit, a jobb szélsőt. A jobb összekötő drámai vallomása. Nekem ketté repett a szívem. Fiaim, Csaba Gyöngye játékosok. Nem érdekes. Higgyétek el, semmi nem érdekes. Csak az, hogy a Csaba Gyöngye feljusson az első ligába. Most már semmi sem gátolhat meg bennünket, hogy feljussunk az első ligába. Újabb szélsőt hozok a Bikácsi helyére. A Bikácsi gyorsaságát ugyan nehéz lesz pótolni, de nekem már megvan a tippem. Tavasszal. Nem sokára indul a tavaszi idény. És akkor... És ki a következő? Milyen következő? Akit elad! Nincs következő. Nincs. Nincs következő. Nincs. Nincs következő. Mert kell egy csapat. Kell. Jó napot, mosodás! Jó napot, mosodás! Bejöttünk. Csak úgy bejöttünk. Itt van ez a bunda, gondoltuk beugrunk vele Minarikhoz. Családias a hangulat. Mint egy igazi nagy család. A mosodás valósággal atya a csapatának. Gondol egyet, azt mondja, ma együtt uzsonnázom a fiúkkal. Csak néha napján. Néha napján meghívom őket uzsonnára. Így aztán a Csaba Gyöngyével sohasem fordulhat elő az, ami a bakkal. Egyszerűen kikötötték a vezetőséget a kapufákhoz, a csapat meg szétszélet ki merre látott. Szét? Szét. Szét. No csak, a nagy testvérek. A mosodásban persze megbíznak a fiúk. Meg hála Istennek, megbíznak, meg... Nagy egy és nagy kettő, mint két orgonasív. Á, a fürge miatt. Bravo! Nolám a Huttinger gyerek. A kapura lövést azt még gyakorolnia kell. Igaz, hogy a Csaba Gyöngye meg akar válni a Huttingertől? Igen, beszél. Sebestyén. Orbán. Azt mondják, hogy ragyogóan fejel a fiú. Ki mondta? Nem mindegy? De. És végül Vallai, a fenomén. Szóval ő az. Ezt most mire mondta? Hát persze, hogy ő az. Vallai Péter, a kapus. Azt mondják, úgy mozog a kapuban, mint egy párduc. Istenem!
Hiába én csak ránézek valakire. Jobb szélső. Ez az igazi. Szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, miképpen mennyben, azonképpen itt a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vidd minket a kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Amen. És ne vigy minket a kísértésbe! De szabadíts meg a gonosztól! Kérem, nem látott itt egy fiút, olyan csikos pulóveres, vékony dongájú fiút? Nem láttak itt egy fiút? Nem láttak itt egy fiút? Nem láttak egy fiút? Nem láttak itt egy fiút?
Igaz, hogy maga válogatott is volt. Micsoda? Válogatott futballista. Valaha. Igen. Valaha. Védelem előre vágja a labdát, elcsíped és ellenállhatatlanul kapura húzol. Kapura húzok. Bírák. Bírák ma este fehér asztal mellett találkoznak. Boronkai úr. Eigner úr. Csárdás úr. Ivancsics úr. Sisler úr. Fázol? Majd bemutatlak a bíráknak is. Persze, mint egy mellékesen. Az új jobb szélső, Ivancsics úr. Megvárod, míg a bíró nyújtja a kezét. Neki kell előre nyújtania. Érted? Ha sor kerül rá. A Somorjai úr. A Somorjai úr ma elkésett. Jó estét, Somorjai úr. Jó estét, Minarik. Bejön, Minarik? Be, igen, be.
estét. Boronkai úr, Csertás úr, jó étvágyat, jó estét. Hölgyeim, hódolatom. Csertás úr, jó étvágyat. Van szerencsém. Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy fiú, akiből nagy futballista lehetett volna. Négy, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, hajrá! Csapadöntje! Abzug fősör! 1, 2, 3, abzug fősör! Nincs is csapata. Egyáltalán nincs is csapata. Mit beszél itt? Miket beszél? Abzug fősör! 3-ra! 1, 2, 3, abzug fősör! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Helyzet? Jelzem, nekünk csak 9 játékosunk van, és természetesen a kövesi. Momentán, Bertikém, momentán. Ha esetleg beavatnál, mint edzőt. Holnap, Bertikém, holnap. Na és a dresszet? Holnap, mindent holnap. Na jó. Csapadöntje! Csapat! Jó lesz, fiúk! De bácsi, olyan kis papírforgókat nem kellene osztanunk? Tavaly olyat is kaptak. Kövesi, én téged megöllek. Itt nem lesz még egyszer világproletáriai, egyesüljetek. Hát az olyan régen volt, de bácsi. Persze, kisúszott a szádon. Hát csak azért, mert elmaradt a Csaba Gyöngye vérhalom meccs. Az egy egészen másik Csaba Gyöngye volt. Meg akarták ölni, ott feküdt vérzőfejjel a pálya közepén. De nem akartak megölni. De, a drukkerek. Mindenkit kitetszett bolondítani abban a nagy esőben, aztán nem is lett meccs. Most lesz meccs. Tetszik gondolni? Csak annyit mondok. Vallai véd. Tetszik gondolni? Villamosjegy, villamosjegy. Ha nekiadok villamos pénzt, a többieknek is jár. Ennyit igazán beláthatna. De nem látja be. Szóval nem. Nem. Jó. Holnap kifizetem a 30 villamosjegyet. Mondd meg neki. Megmondom. Titok. Titok. 30 villamosjegy. 30 villamosjegy. Ugye? Mert a burzsóázia nem hagyott meg más köteléket ember és ember között, mint a meztelen érdeket, az érzés nélküli készpénzfizetést. Miket beszélsz? Miket beszélsz? Ki kell fizetnem? Szükségem van a vallaira. Ezt te nem érted? Mit akarsz te tőlem? Csak azt, hogy én is itt vagyok. És én csak mondom, hogy én itt is voltam, és itt is leszek. És nekem is fáj. De én megemelem a kalapomat az Ede bácsi előtt. Kár. Milyen kár? Mi kár? Az, hogy tehetségtelen vagy, Kövesi. Valaha mindig én rúgtam a 11-eseket. Ebben félelmetes voltál. Megnézzük, mit tud a fiú. Mindjárt kiderül.
Volt egy kapus. Valaki mondta, hogy Angliában volt egy kapus, úgy hívták, hogy Robinson. Egyszerűen nem lehetett neki gólt lőni. A Stucker oda volt akasztva a kapufára, mert megesküdött, hogy egyszer mégis... Puff! Volt egyszer egy kapus Angliában. Egy csodakapus. Tudják, mit csináljanak maguk? Forduljanak fel a nevük napján! Azt hiszi, nem tudom, mire pályáznak? Na és ma mit hoztál a fiúdnak? Vajas kenyér, tészta, házi sütés. És maga? Maga miért jött ide? Szólíts Ilának. Ila! És kocsival jöttek. Ez nem a maguk kocsia. Ezt nekem ne is próbálja bemesélni. Beszállsz egy kicsit. És mondd, te meg tudsz tanulni egy verset kívülről? Én soha nem tudtam egyetlen egyet sem. Az Edward királyt, talán. Az Edward királyt? A Velszi bárdok, írta Arany János. Abban van az Edward király. Jaj, benne van? Edward király, angol király léptet fakólován, körötte csend, amerre ment, és néma tartomány. Körötte csend, amerre ment, és néma tartomány. Jaj, de szép. Diskurálunk, diskurálgatunk. Ismered az Edward királyt? Ez a lány ismeri. Edward király, angol király léptet fakólován. A hölgy valóságos diskurzust folytat. A hölgy nagyon is barátkozó természet. Ede bácsi, az egész városban mesélik, hogy a Csaba-Gyöngynek már lőttek. Hogy az egész csapat ausz. Ne hidd el nekik, fiam. Egy szót se higgyél el belőle. Én nem akarom. Ede bácsi, kérem. Nem akarom. Loptad? Öltözzetek! Emberek! Én ártatlan vagyok! Hová lett a színes bikácsi jobbszárny, akik, ha jó napot fogtak ki, még az Obic-Gabit is lefutották? Hová lettek, és hol van Vallai a kapus? Élt már százszor csalódás, üvölt álnok csalóláz, ő, akire várok én itt. Jaj, szívem dorombol érte, most már bárki elébb lép. Csípjen meg, barátom, nyugodtan csípjen meg, ha mondom. Ennyi év után mi marik újra a Kairóba? Helyes, feltétlenül helyes. Egy jó túrós csúsza, egy rövid szivar, ez volt az élet. Hajnalban, mikor már a székeket is az asztalokra fordították. Öreg cimbora. Emlékszik maga a Tóth Pepi túrós csúszáira? Megjegyzem, ő is meghalt. 920-ban. Ó, vigyászos eset. Mondja maga például, miért nem volt ott a Tóth Pepi temetésén? Nálam nem csak egy átfutó, könnyű kaland vár. Élünk, tubica boldogan, mint egy galambár. Tubi, valaki Jó estét, mosódás! szívembe,
éppen helyet kér. Jó estét, Helyet is mosodás. adnék sietve, ha éppen te lennél. Hé, uraim és hölgyeim! Meghalt egy jó fiú, aki azt hitte magáról, hogy egy örök darab. Talán még azt is, hogy nagy dolgokra képes. Meghalt Minarik, a megszállott mosodás. Mi lett belőled, Minarik? Nem a ceráj, Juli, nem a ceráj. Pedig benned tűz volt. Öregek vagyunk mi már ehhez. Ó, Ede, te tudod, mi az, hogy tűz? Neked is megvan a magad baja, nekem is. Ezt tedd el. Mi ez? Játékpisztollyal szaladgáljak? Ez nem játék, Minarik. Csillárnő. Csillárnő. Pedig gyűrűs mennyasszonya van. Hát Istenem, de kiállhat a szerelmesek útjába. Kinek van ehhez joga? 2 gyermek, 2 bájos, védtelen gyermek. És nekünk nincs más dolgunk, mint hogy vigyázzunk rájuk. Minarik, a maga odvas szívében is meg kell mozdulnia valaminek. Csillárnő! Jaj! Minarik, én megmondtam,
Jó estét. Jó estét. Gyászfestés lesz. Egy Los Angeles-i szállodában találtak rá holttestre. Sarah Sweet. A Csitri. Egy héttel azután. Ezt jól jegyezze meg magának, uram. Egy hétig. Nem akadt egy lélek abban a városban, akinek eszébe jutott volna, hogy hol van ez a Sweet. És akkor már ki tudja, hogy mióta. Producerek alapos munkát végeztek már megint. Akkor bontották fel a szerződését, amikor a legkevésbé számított rá. Váratlanul. Mit gondol, hogy odaállt másképpen történik az ilyesmi? Nem lesz már sok egy kicsit ebből a Sweetből? Nem gondoljátok, hogy a közönség valami egészen másfajta arcot szeretne látni? Kérdezi valaki, mint amikor leveri a szivar hamuját. A közönségnek persze sejtelme sincs róla, hogy ő másfajta arcot szeretne látni. De akkor már vége is van. Kisebb szerepeket még biztosan kaphatott volna egy ideig. Jó testvér, akinek az öccse rossz útra tért, vagy egy ázott lány a kávéház sarkában, ahol a szerelmesek ülnek. De Szárának ez nem kellett, nem. Pedig neki aztán mindene volt a film. Mindent. Arra az egy lapra tett fel. Nekünk holnap fontos meccsünk van, hölgyem. Talán azért egyszer még levetítik valamelyik filmjét. Biztos lesz még valami matiné. Egy olyan kis moziban. Aztán majd a mozit is biztosan bezárják. Vallai? Jön a Vallai. Aztán ügyesen. Ha 1914-et írnánk, akkor könnyebb. Nyugalom, Bertikém, nyugalom. Vallai? Jön a Vallai. Jön. Mindjárt kezdünk. Jön a Vallai. Orbán, nagy egy, nagy kettő. Még 5 perc. Aztán kezdünk. Még 5 perc. Gyerünk, gyorsan. Na és persze a kövesi. Vallai nincs. Most mindjárt megkérdezi, hogy beállhat-e a kapuba. Nem! Hova lett a Csaba gyöngye kapusa? Hova lett Vallai, a csodakapus? Szeretteim! Őt várja! Őt aztán várhatja! Jó mulatást! Eljöttek mind? Mindenki itt van? Levelet hagyott hátra a szüleinek, hogy talán meg tudjátok nekem bocsátani, de végre megtaláltam azt a lányt, aki mellett!
Odoila művésznővel Madridba. Szeretteim! Bollai Pétert, a Csaba Gyöngye kapusát Madridba szólította a szerződése! Sajnáljuk, nagyon sajnáljuk! De ne aggódjatok, szeretteim! Mert én magam egy nagy hírű madridi csapatban kaptam szerződést. 2 úr jóvoltából, áldozatos segítőkészségéből. A nevüket egyelőre nem árulhatom el. Nem is kell! Ismerjük ezt a 2 urat! Nagyon is jól ismerjük! Szeretteim. Szeretteim. Volt egy kapus. Volt egyszer egy kapus. Talán Robinsonnak hívták. Talán másképp. Kezdhetünk, fiúk! Volt egy csapat.